Én tartok. A gommiről vett ki. Hátadni. A tőkét vett ki. Nem, mert leesik a kerék. Azért el tudom tenni. Adjatok már még csor. Az a látétet azt kell hagyni alapot. Jó, letettétek. Jó van, a csavad már rá, hadd állítsuk vissza, utána megemeljük az emelővel. Persze, hát ha elengedjük, elborul. Mert fejre van az isteni a fasza. Jó, csak a vigyázzon, nem bolyog az a tőke. Olyan, mint a részegember. Mindegy, már a másik négy fogja. Olyan. Vett a tőkét. Ez a csicsgarugós nyúlik. Jó van már az! Ordítsam el, lebufol. Hát hogy csináljam már? Hát majd kell venni. Hát a másikat majd, ha elfordítjuk. Vigyázz már, nem látok, hogy dehogy vigyázok, hogy megfájul a derekod. Na, engedjétek. Legyenek olyan erős, mint az aláértet. A kicsi segítség is jónak. A kicsi segítség. Ne vissétek el. Megemeli az aléra. Miért? A seggedet ne így. Hányán nem tudom, hogy akkor úgy feltetted a YouTube-ra, hogy van Csánénak a segít. Nehogy gyorsan engedd le. Hát te ide hallottam, hogy a fiatal ember így volt a nadrágját, hogy lent van a Rugótőnél. ülepe, az szégyeli a fenekét. Az szégyeli, hogy milyen a fenekét. Tessék, hagyj Lacika, tessék leengedni. Hát tessék el, majd Lacika, megmondom, mert Lacika is a térbűn hordja a nadrágot. Megmondom, már ma kézbe húzod a nadrágot. Mutatom neki, hogy belekaptam a kézbe a mosogatóba. Ez a minta jól sikerült, ez mire csináltad? Az ebédszer is külön elhúztam. 11 órakor az este. De az tudod jó, de baj. És így rászorul, ahogy te felcsavarod? Szak, jó. De nem jó a kerék? Nem. Miért nem?